Egy nap, ami a legkisebbekről szól. Május utolsó vasárnapra gyereknap. Erre emlékeznek majd városszerte, de volt, ahol már ma megkezdődött az ünneplés. Idén is több program várja a kicsiket, a többi közt ingyenes bábelőadás, kedvezményes utazás a kisvasúttal, gyermeknapkor pedig a miskolctapolcai strand is újra várja a látogatókat. Most mind a két kezedet felemelted, azt mondod, hogy a gyerekeknek nem sok bíztatás kellett, a buborékok hamar meghozták a hangulatot az ünnepi mulatsághoz. Táncoló apróságok töltötték meg a placot, a Katowice úti sportovoda idén lett 50 éves. Most volt az óvoda szülinapja, tegnap voltunk kirándulni, és elmentünk az avasi kilátóba játszóterezni és fagyizni. Nagyon jó volt, nagyon várom hogy a torta kóstolást, és nagyon finom lesz szerintem a torta. A jubileumi alkalomra régóta készült az intézmény, ám a pandémia közbeszólt, és bár szülők egyelőre nem mehettek be, de végre volt lehetőség a közös ünneplésre. A mai napon ünnepeltük az 50 éves évfordulót itt a szabadtérben. Ennek legfontosabb szereplői a gyerekek természetesen. A sok-sok vendég elmaradt, a szülőket nem tudtuk beengedni, de azt hiszem ez a lényeg, hogy a gyerekek boldogok, és végre gyerekkoncertet tudtunk szervezni számukra. A születésnapon egyúttal a gyereknapot is ünnepelték, amire, mint kiderült, a kicsiknek már kész terveik vannak. Én majd megyek ki a repülőtérre, ahol repülővel behettek, ihatok ékását, fagyit, meg még ihatok mindenféléket, és még repülni is fogok, meg majd lesz tűzoltó bemutató, lesznek ott okos kutyusok, meg még rendőr bemutató is lesz. Rég nem mentünk már állatkertbe, úgyhogy lehet, hogy majd megkérem anyát, hogy majd elmegyünk el. Vasárnap a többi közt a miskolci állatkert is várja a gyerekeket. A lilafüredi kisvasút járataira pedig szombaton és vasárnap is kedvezményesen lehet majd jegyet váltani. A LÁV vonalán továbbra is rendkívüli menetrend van érvényben, amiről a társaság honlapján lehet tájékozódni. A Bábszínház társulata vasárnap délelőtt 10:30-tól a Meseláda előadással tér vissza. A darabra gyerekeknek és felnőtteknek is ingyenes lesz a belépés, az előadás után pedig ajándékkal is kedveskednek a résztvevőknek. Május utolsó vasárnapján a Művészetek Házában látványos jelmezek és varázslatos díszlet repíti a kicsiket a kerekerdőbe, a Keszekusza varázspálcája című előadáson. Míg az Adi Művelődési Házban Süsü a sárkány kalandjait ismerhetik meg a gyerekek délután 5 órától. A tapolcai strandon már az utolsó simításokat végzik. A medencéket feltöltötték, és a vízijátékok is csak a csobbanni vágyó gyerekekre várnak. Gyereknapkor ez a fürdő is megnyílik. Természetesen várjuk a gyerekeket, várjuk a családokat, minden gyermekjeggyel érkező kisgyermeket ajándékkal várunk, ajándékkal kedveskedünk nekik. Egyébként pedig egész napos programok lesznek. A többi közt szerencsekerékjáték és kézműves foglalkozás is várja a gyerekeket, és aquafitness órákat is tartanak majd a nagyobbaknak. A miskolctapolcai strandfürdő vasárnap délelőtt 10 órától nyitja meg kapuit a látogatók előtt.